Hamupipőke. Én vagyok Hamupipőke. Hamupipőke a mostohajnő verében élt. Mi vagyunk a mostohajnő verében. Egy szép napon a városban. Egy bál rendített. Nagyon örülünk, hogy elmehetünk a bálba. Nagyon szomorú vagyok, hogy nem mehetek el a bálba. Az ide Hamupipőke a báli ruhákat. Jó. Az ide Hamupipőke az aranyharisnyainkat. Jó. Az ide Hamupipőke az agyemelt nyakláncainkat. Jó. Az ide Hamupipőke a báli cipőinket. Jó. Nagyon örülünk, hogy a Denceg-herceggel táncolhatunk. Jó. Most már indulhatunk a bálba. Jó. Egy kicsit később. Nagyon szomorú vagyok. Nem legyen szomorú, én vagyok a jobb minden. Ó, megint szép. Miért vagy szomorú? Mert nem mehetek el a bálba. De igen, elmehet. De nem mehetek. Ó, de mehet. De nem mehetek. Ó, de mehet. Jó. Akkor legyen egy szép ruhán. Csiribi, csiribá. Milyen szép. Legyen egy aranyharisnyán. Csiribi, csiribá. Köszönöm szépen. Adom neked egy üvegcipőt. Csiribi, csiribá. Ó. Köszönöm. Tetszik? Olyan boldog vagyok. Látod, ez a neked, ez az egereket. Csiribi, csiribá. Most már gyönyörű intro, és nézd csoda szép harfa. Köszönöm szépen. Most már elmehetsz a balba, de itt élő vissza kell enni, jó? Jó. Egy kicsit később. A balban. Én vagyok a Denceg-herceggel, olyan szép vagyok. Szép vagy. Lásd, veled táncolok. Jó? Szépkékenyek vagyunk. Milyen boldog vagyok. Olyan szép vagyok. Én vagyok a jó csiribá. Bocsi. Elfel van, és megszólal a harány. Bim bam, bim bam. Ó, szép van, bennem kezd. Jó. Ne. Jaj, elvesztettem a cipőmet, de haza kell érnem mielőtt hintom visszaváltozik. Elvesztettem a cipőjét. Megyen, hogy találja, mert szeretném veleségül venni. Másnap. Olyan boldog vagy, olyan szomorú. Én vagyok a jó csiribá. Aztán a Denceg-herceg felkereste őket, és ő olyan szép volt. Olyan szép vagyok. Olyan szép vagy. Tudom, és ti gonoszák vagytok. Tudom. Aztán a cipőt. Szerintem az top. Nem jó. Nem jó rá. Igen, jó rám. Nem jó rá. Igen, jó rám. Nem jó rá. Jó. Szeretnéd a cipőt felpróbálni? Igen, jó. Jó rád. Olyan boldog vagyok. Nagyon szép vagyok, és szeretném feleségül venni. Jó. Szépkékenyek vagyunk. Olyan boldog vagyok. Nagyon szép vagyok. Én vagyok a jó csiribá. Jó.